Na halihó, sziasztok! AOR 8000-es kézi vevő második rész. Látható, hogy összerakásra került ez a gyönyörű kis kütyű, és mielőtt bárki megkérdezi, hogy mi ez a csatlakozó itt a rádiónak a jobb alsó sarkában, nos, elárulom nektek, a készülék előző gazdája nem talált olyan szabványú dugót, amilyen a gyári, úgyhogy faragott bele egy sajátot. Nagyjából úgy nézem, hogy ez valami Szokol kisrádiónak lehetett a fülhallgató csatlakozója, a szépen belül átvezetékelte ide, és már is meg volt oldva a készülék tápellátása. Roppant mód parasztos megoldás, ezt a csatlakozót kikötöttem, és benne hagytam, hogy a kosz ne menjen bele. No, de most nem is a fizikai kialakítása a videó témája, úgyhogy mutatom a lényeget. Ugye az előző videóban bemutattam, hogy a gumi billentyűzetnek a kis érintkező lapocskái a másik oldalon, amik ugye gyárilag föl voltak rá hordva, hát azok az elmúlt 20-30 évben elkoptak, és izomból kellett nyomkodni a készüléknek minden egyes gombját. Kapcsoljuk akkor be. És nagyon finoman elkezdem ezzel a csipesszel nyomkodni, hogy lássátok, hogy nem izomból kell. Üssük be mondjuk azt, hogy 145 MHz. Tarám! És működik. Gyönyörűen működik. Nézzük meg a többi funkciót. Keresés, szkennelés, VFO közötti váltás. Gyönyörűen működik. Mintha új lenne. Mintha új lenne. Egy 30 éves új készülék. No, az én örömöm hatalmas, hogyha nektek van esetleg ilyen hasonló defektes billentyűzetes készülék, akkor tudjátok, ne felejtsétek el, hogy ezzel a kis gumi billentyűzet javító készlettel meg tudjátok csinálni, meg némi türelemmel és hozzáértéssel, meg pár szerszámmal. Ez itt most a reklám helye lesz. Ezt az egyik kedvenc elektronikai boltomban vettem, www.hqelektronika.hu, Budapest 13. kerület, Kerekes utca. Kedvesek, segítőkészek és jó áraik vannak. Na, reklámról ennyit, készülékről is ennyit. Nézzétek meg a többi videót, iratkozzatok föl, és mindenkinek további szép napot. Sziasztok!